Rage on that beat, going crazy. Sziasztok! Ezen a héten a Dacia sikertörténetének, vagyis a Dacia Logannek legújabb generációját, pontosabban a harmadik generációs Logant hoztam el nektek. Mindenkinek szeretnék boldog új évet kívánni így január végére. Nem tudtam pontosan, hogy jönnek egymás után a tesztek, úgyhogy végül is mostanra sikerült a köszöntés. Nagyon szépen köszönöm, akik tavalyi évben végig támogattak, nagyon sok feliratkozónk gyűlt, és elhagytuk az 1 millió megtekintést, amit ki sem tudok fejezni, hogy mennyire sokat jelent nekem. A Dacia sikertörténetének legismerősebb tagja ez a Logan, amit mindenki ismer, még az is, aki nem szereti a Daciákat, viszont tényleg ez a hab a torta tetején. Ez a generációs Logan olyan finomságokat tartalmaz, mint az elektromos kézifék, egy teljesen új médiarendszer, amely már kábel nélkül tudja tükrözni az okostelefont, megújult teljesen kívülről, belülről. Igyekeztem találni olyan elemet, amit az ezelőtti generációból használtak, de sajnos nem sikerült. Szó szerint vadonatúj autóról beszélünk. Sajnos még nekünk sincs tesztautónk, így nem tudtam nagyobb kört menni vele, mint mondjuk a Dacia Sandero Stepway-jel, amivel ugyancsak csináltam tesztet. Ha nem láttátok, akkor ide kattintva megnézhetitek, vagy megtaláljátok a csatornán a videók között. De ugyanúgy csináltam már tesztet a második generációs Loganről, mind a szedán, mind a kombi, mind az Easy Air, vagyis automata váltós verzióról, ezeket mind-mind megtaláljátok a csatornán, vagy ide kattintva a jobb felső sarokba a kis i betűre. Az első generációs Logan 2004-ben jelent meg, és az első 10 év alatt több mint 3 millió darabot adtak el, és ezek a számok folytonosan csak nőttek, és mára oda kerültünk, hogy elgondolkodnék jelen pillanatban, hogyha új Daciát szeretnék venni, hogy ezt vegyem meg, vagy egy első kerekes Dustert. Megmondom, hogy miért. Árban ugyanott van a kettő, viszont ebből egy fullos változat, vagyis egy komfort, az ugyancsak 13 000 euró körül van, mint egy első kerekes Duster, és ebben már minden is van. Tehát elektromos kézifék, ülésfűtés, automata klíma, központi médiarendszer, első-hátsó parkszenzorok, tolatókamera, 6-os váltó, ugye az M283-as 1 literes Mercedes motor van benne, különböző erősségi szinteken. Már az Access felszereltség, ami egy belépő szín, 8400 eurótól elérhető, utána jön az Essential, az 9800 euró, és a Comfort felszereltség 10.700 eurótól kezdődik, ezeket még persze lehet extrázni, olyan 13-8 körül van az, ami már tényleg mindent tartalmaz, a 16-os fejlesztés, mindent, amit az előbbiekben felsoroltam. De mielőtt megnéznénk az autót kívülről, belülről és belemennénk a részletekbe, iratkozzatok fel a csatornára, itt a jobb alsó sarokban tudjátok megtenni, valamint ha a kis csengőre is rákattintotok, akkor értesítést fogtok kapni a telefonotokra, és semmiről sem maradtok le a jövőben. Nem indultan egyszerűen ez a mai teszt, az autót szó szerint ki kellett csákányolni a hóból, nézzétek is meg! Kezdjük a dizájnnal. Megfigyelitek az autónak az elejét, teljesen megújult, gyönyörűek ezek a törések a motorháztetőn, sokkal robusztusabbnak néz ki, valamint a Dusterből felhasznált, ugyancsak ezt elmondtam a Stepway-nél is, kihozták ide a sárvédő íveket, hogy sokkal maszkulinabbnak, sokkal robusztusabbnak nézzen ki az autó, és valóban sokkal laposabbnak tűnik, sokkal figyelemfelkeltőbb a kliensek számára ez a kocsi,
És a legszebb dolog az elején az az első lámpa, amiben osztozik ugyancsak a Sandero stepway-jel. Ez már tartalmazza a Dacia új Y dizájnját, ami egy olyan megkülönböztető jel lesz, ami ezután minden egyes Dacia modellben megtalálható. Nappali ledes fényeink vannak, valamint a rövid fényünk is teljesen ledes. A hosszú fényünk egyedül, ami a halogén típusban maradt meg. Engem annyira nem zavar, őszintén megmondva. Várom már nagyon a 2021-es, vagyis idei faceliftjét a Dusternek, abba is állítólag teljesen új lámpák lesznek, és még egy-két dolgot kicserélnek, gondolom a médiaegységet is. Hogyha követitek a Facebook oldalamot vagy az Instagramot, oda meg is osztottam az új Dacia Bigster konceptet, ami a világ legszebb SUV-ja jelen pillanatban számomra. Nem azért, mert nagyon Dacia párti vagyok, hanem azért, mert tényleg nagyon-nagyon jól néz ki. És egyetlen króm elemet sem használtak benne, ezt meg tudjátok csekkolni a Facebook oldalon. Na de térjünk vissza a Loganre. Az első hűtőmaszk kapott kis króm elemeket, ezek fel vannak még így kis vonalakkal osztozva, nem úgy van, mint a Sandero stepway-nél, ott ugye a kis mérácsok el vannak vágva félbe és betéve egymás alá, ez megint csak egy megkülönböztető jelzés, ezt a komfort felszereltség tartalmazza. Kaptunk egy tenyérnyi Dacia jelet, gyönyörű ködlámpákat, amik ilyen műanyag kerettel vannak még jobban kiemelve, és az alsó grillácsunk, ez ugyancsak megmaradt ilyen mérácsos mintázattal. Elől megkaptuk a parkoló szenzorokat, amiket már említettem nektek, mindenhova, így nem törjük olyan könnyen össze az első spoilert, tehát igyekeztek abba járni, hogy vigyázzunk az újonnan megvett autónkra. A komfort csomagnak köszönhetően 16-os alufelniket kaptunk. Maga az autó az 5-ös Clio-nak az alapjaira épül, ahogy a Sandero stepway is, és tényleg nagyon-nagyon sok elemében tartalmazza az 5-ös Clio jegyeit, de ugyancsak sok mindent megtalálunk a Dusterből is, ilyen-olyan alkatrészeket, ezt főleg a beltérben fogjuk észrevenni. Ami még az első szélvédőt jellemzi, az az, hogy nagy és fektetett, maga a légellenállása sokkal jobb lett az autónak, valamint kaptunk eső- és fényszenzort is, ezt is a komfortcsomag tartalmazza. Na de dobjuk fel a motorháztetőt. Egy kis negatívum, a régi modellekben mind teleszkópos motorháztető nyitás van. Itt nem tudom miért, gondolom, hogy pénzspórlás kedvéért visszatértek a sima kitámasztós verzióhoz. Ebben a Mercedes M283-as kódnév alatt futó 1 literes benzinmotor találjuk meg. Ugyanez van az összes felszereltségi színnél. A sima Accessnél 65 lóerős szívó, az Essentialnél már ki tudjuk választani a 95 lovas turbós verziót is, valamint ez konkrétan egy 100 lóerős, ugyanaz a motor turbóval, viszont gázüzemű Gyöpölö verzióban is megtalálható. A motor az egy nagyon modern, megbízható motor, ami nem direkt befecskendezéses, hanem szívócső befecskendezéses, így nem kokszolódik annyira. A Sandero stepway-es tesztben bővebben kitértem ennek a motornak a részleteire, azt ott megtaláljátok, hogyha visszanézitek, én ezt most tovább nem ragoznám. Igazából annyira nem vagyok szakértő, hogy ebben jobban, mélyebben belemenjek, de azt el tudom mondani, hogy nagyon rugalmasan viszi az autót, nem tudtam vele többet menni, mint 3-4 km, és még mellé télen nyári gumikkal, úgyhogy igazi referenciát nem tudok adni, de megígérem, amint lesz tesztautónk, azonnal csinálunk vele egy tesztet, hogy mondjuk 100-nál mennyit forog, ugye 6-os váltónk van, úgyhogy ez azért nagyon sokat hozzátesz. 100-nál, 130-nál mennyit forog, meg fogjuk nézni. Ha teljesen szemből nézzük az autót, tényleg látszik az, hogy mennyire lapos, széles és nem tűnik magasnak. A pontos adatokat azt ide alul fel fogom nektek írni, mert most külön nem jegyzeteltem ki. Mind a Dacia weboldalán, mind a videó alatt a leírásban fel lesz téve az összes technikai adat, ami elérhető, de nekem szó szerint ami a legfontosabb az, hogy nagyon tetszetős lett a kocsi, és itt is próbálták azt megcsinálni, hogy az ablaktörlők ne kerüljenek annyira fel, hogy a légenelállás befolyásolják, valamennyire a motorháztető szélárnyékába találjuk meg. Ha oldalról vizsgáljuk a gépet, szép nagy kerékjárati íveink vannak, a visszapillantó tükrünk nem tartalmazza az indexet, az ide lett betéve, vagyis a kanyarjelzőt, elnézést, és ha ezt a formát megfigyelitek, ez több helyen észrevehető, mint például a benzintanknál, ugyanilyen alakú az ajtónak a nyitója. Tehát volt egy-két dolog, amire igazán odafigyeltek, szerintem design szempontból nagyon-nagyon sokat fejlődött a kocsi. Középen itt ez az oszlop ugye összeköti az ablakokat, hogy feketével van hagyva. Egy apróságot kiemelnék. Milyen furcsa az, hogy ide még így kilóg az ajtónak ez a része. Na, ezeket ugye már mondjuk a Megánoknál kiküszöbölték, kicsit másképp van megoldva.
ugyancsak a hátsó ajtónál is furi, hogy innen nyílik. Na, ennyi baj legyen, én azt mondom. Ugyanez az autó most például jelenleg sima régi kulccsal van, de elérhető kártyakulcsos verzióban is, például a szalonunkban egy olyan van kiállítva, ott még a kilincsre már rátették azt a kis gombocskát, amit, hogyha a zsebünkben van a kártya megnyomva, azonnal kinyílik, de úgy is nyílik, hogy közeledünk és záródik, hogyha távolodunk. A teteje teljesen íves, még azt mondanám, hogy kupés is. Itt, hogyha egészen a csomagtartóig kihozták volna a végét, akkor nagyon-nagyon szép kupés vonala lenne az autónak, de így is nagyon szép, teljesen clean az oldala, letisztult. Itt alul kaptunk egy kis törést a bokavonalnál, nagyra nyíló ajtóink vannak. Tényleg azt lehet mondani, hogy elég nagy szögben nyílnak. Könnyű a beszállás és kiszállás. Mint látjátok, az ülést magasságra egy kis pumpával lehet állítani, úgyhogy mindenki úgy tudja beállítani magának, ahogy szeretné, valamint a kormányt is lehet állítani ki be és lefel. Természetesen ez csak a komfort csomagnál elérhető. Az Essential verzióban ezt az opciót, hogy ki és be tudjuk állítani a kormányt, nem kapjuk meg, csak a komfort felszereltségi színnél. Ha tovább haladunk, teljesen egybenyúló hátsó ablakot kapunk, ide jön egy kis antenna, ami még jelenleg nincs feltéve. Az autó hátsó felét vizsgálva megtaláljuk ugyanazokat az óriási lámpákat, mint a Sandero Stepway-nél, itt is az Y design teljesen bele van csempészve a lámpába, hogy minél felismerhetőbb, minél könnyebben észrevehető legyen az úton, és hogy az jövőbeli modellek mind-mind azonnal felismerhetőek legyenek. Óriási csomagtérajtónk van, a Logantől megszokott nagy csomagtartóval, ami az ülések ledöntésével óriási méreteket tud felvenni, nagy tárgyakat tudunk vele szállítani, és hála az Istennek kétharmados és egyharmados módban is el lehet választani, valamint kapunk hozzá kis elválasztó műanyagokat, amivel a csomagokat és a különböző rendezéseket meg tudjuk oldani. Ami egyedüli negatívum számomra a csomagtartóval kapcsolatban az az, hogy itt alul ezt a két fém részt valamivel le kellett volna burkolni, hogy ne verjük le róla a festéket, viszont ezt mindenkinek ajánlom, amint megvesz egy ilyen autót, fóliáztassa le, és akkor így ezzel is védi a karosszéria biztonságát. Ugyancsak kapunk parkolószenzorokat, így a hátsó felét sem fogjuk összetörni. A tolató kameránk az ide, ebbe a hátsó lökhárító törésbe van elrejtve, így biztosan látunk mindent, és elég jó a képe, ezt kell mondjam. Ugyanazt a minőséget tudták hozni, mint a Renault-nál. Ide megkaptuk a Logan feliratot, hogy mindenki tudja, hogy ez egy Dacia Logan, nehogy ne vegye észre. Kaptunk egy kis Dacia jelet, nem olyan nagyot, mint elől, de úgy érzem, hogy ez így pont egybe tökéletes és clean. Egy szó mint száz, egy nagyon megkapó autóról beszélünk, design szempontból nagyon-nagyon sokat fejlődtek, apró változtatásokkal és apró egyszerű megoldásokkal, nem az a sok törés van benne, mint mondjuk egy Nissanon vagy egy német autón nincsenek meg azok a hűvös, szögre vágott elemek, de szerintem ez így nagyon szép, és itt is megkapjuk azt a kis műanyag betétet ide a hátsó ablak mögé, vagyis a hátsó ajtó ablaka mögé, ami tényleg csak a dizájn szolgálja, semmi más szerepe nincs, csak azért van, hogy még hosszabbnak tűnjön maga az oldalablakok fekvése, és még nyúltabbnak, még hosszabbnak tűnjön maga az egész autó. Teljesen őszinte akarok lenni, akkor azt mondanám, hogy kívülről engem még annyira nem fogott meg, szép, új, tetszik, viszont a beltér az, amivel nagyon-nagyon sokat léptek előre. Egy óriási fejlődés önmagukhoz képest. Most ne hasonlítsuk ezt az autót egy Audihoz, ne hasonlítsuk egy Volkswagen termékhez, mivel sem minőségben, sem árban nem ugyanaz a kategória, viszont ez az autó hozza azt az elvárást, amit szerintem most egy átlagember elvárhat egy autótól. Kezdjük a belső teret úgy, ahogy régen, elindulunk bal felőről, van 4 darab elektromos ablakunk, elektromos tükörállításunk, ami a Clióból ismerős, lehet az összes kapcsoló. Króm ajtónyitónk van, ami azért nem jön rosszul, mikor tényleg az ember már sokat nyüsleti, sokat használja, akkor a műanyagokon mindig látszik a használat. A kormányunk teljesen bőrözött, ez is a komfort csomag egy újabb opciója, és ami egy nagy újdonság, hogy a kormányra feltették a tempomatnak a bekapcsolását és kikapcsolását, ez mindig
A régi modelleken vagy itt volt középen, vagy itt volt alul, vagy ott volt oldalt, soha nem tudták, hogy pontosan hova tegyék, az ember mindig meg kellett keresse, attól függően, hogy Dockert, Logit vagy Logant vezetett. Ebben a verzióban most már megoldották, és nagyon jó fogású a kormány, az egyik legjobb fogású kormány, amit most a piacon kapni lehet. Jó bele lehet ide akasztani a hüvelykujjunkat, valamint alul is nagyon jól megfogható. A sebességóráink azok analóg órák, benzines Dusterből ismert lehet. Középen kaptunk egy kis computerboardot, ami visszajelzi nekünk az átlagfogyasztást, a trippet, guminyomást. Ugye ebben a verzióban a gyöpölőt, vagyis a gáznak a tankját is. Megmondja, hogy mennyi benzinünk van, megmondja a hőfokot, tehát minden ilyen extrát tud, ami nekünk nagyon is szükséges. A kapcsolóink azok ismerősek lehetnek ugyancsak egy Clióból, a média kapcsolónk is egy picit változott, sokkal finomabb, elegánsabb lett. A műszerfalunk maga és az ajtó itt ezen a részen kemény, viszont ezt kifogja. Mikor valaki jön ezzel, hogy hát de kemény a műszerfalnak a teteje, és kifogja, nem recseg, nem ropog, jól van összerakva, tehát nem nyifog össze-vissza, akkor meg kit érdekel. Maga az a rész, ahol letámasztjuk a kezünket, az egy szép, anyagozott, puhított rész, ami szerintem nagyon is jó lett, és még melléje megvan a maga finomsága, de a keménysége is, tehát ez egy ilyen jó arany középút, aközött, hogy ne egy puha, könnyen szétmenő anyagból legyen, és ne is túl keményből. Ezt nagyon-nagyon jól eltalálták, és ezt folytatták itt végig a műszerfalon. Teljesen itt egészen végig követi az autónak a belsejét. A szellőzők is sokkal-sokkal szemrevalóbbak lettek. Krómozott külsőt kapott, ugye ez a komfort felszereltségi szint újabb jövevénye. Nekem nagyon mikrás vagy kaskályos maguk ezek a szellőző formák és állítások is. Na de itt a lényeg, ez itt a központi és média egységünk, ami egy, hogy mondjam nektek, nem csak úgy oda van hajtva, be van szerelve szépen, és pontosan tökéletes szemmagasságban az ember csak kicsit jobbra néz, és egyből megkap minden információt. Ez természetesen már érintőképernyős, és minden opciót tud, amit egy modern központi és média egységnek tudnia kell. Android Auto, Apple CarPlay, navigáció és gyors. Főleg ez a legfontosabb, hogy gyors lett. Ide középre alul kaptunk egy központi zárkapcsolót, valamint megkaptuk a lézsáknak a visszajelzőjét, ki tudjuk kapcsolni a start-stoppot, valamint az Eco módot tudjuk bekapcsolni. A klímánk az a Dusterekből és az 5-ös Clióból ismerős klíma kapcsolók, de ezt kapta meg az új Zoe is. Ez a rendszer nagyon bejött a Dacia, Renault és a Nissan csoportnak. Egy nagyon szép megoldás, kattogós, fémes, jó érzés, mégis digitális és automata, egy nagyon előnyös és korszerű rendszerről van szó. Alá megkaptuk a szivargyújtós töltőt, kaptunk USB menetet, ugyancsak kaptunk USB-t ide is, pontosan azért, hogyha szeretnénk egy fedélzeti kamerát tölteni, vagy valamit, akkor ne kelljen végighúzkáljuk a kábelt az autó belsején, úgyhogy sok mindenre figyeltek és nagyon okosan gondolkodtak. Dacia azt mondhatom mára, hogy az egyik legjobban gondolkodó, legegyszerűbben kivitelező és legolcsóbban elérhető, mára minőségi autót biztosít. A kapcsolókarunk az ugyancsak megint a Dusterből ismerős, 6-os szekrény, tehát nem fog milliárdokat fogyasztani, 5,5-6 literes átlagfogyasztással simán ki tudunk jönni, és nagyon jó fogású az a kapcsolókar is. Ez a gombrész megy a klímáknak a kapcsolójával, fölül teljesen ilyen szácsiszolt, nagyon finom anyagok, bőrözött szoknyával, króm kerettel, ugyancsak a komfort csomag egy előnye. Ebben a verzióban még normál régi kézifékünk van, de elektromos kézifék is kérhető az autóhoz. Ebben a verzióban pontosan nincs meg az ülésfűtésünk, viszont a szalonban található komfort verzióban az is bele volt kérve. Maguk az ülések azok nagyon jó tartásúak, mind az oldaltartás, mind a háttartás, mind a váltartás, minden nagyon jó, és a fejtámláink is ilyen új dizájnnal nagyon jól előre áll, nem túl hátra, nem túl előre. Egy tökéletes ülőpozíciót tud nyújtani még hosszú távon is. A kesztyűtartónk mérete az megszokható a régiből, igaz, hogy ez is ilyen teljesen műanyag, de ez is egy olyan dolog, amihez szinte soha nem nyúlunk hozzá. Max, ha a rendőr megállíts, ki kell vegyük a biztosítást, vagy le akarjuk ellenőrizni, hogy még meddig van műszaki az autónkon. Középre kaptunk 2 darab pohártartót, megvan a mélysége, úgyhogy egy gázadásnál nem fog hátra repülni a kávé. Egy szó mint 100, egy nagyon-nagyon jó, elfogadható belteret kaptunk, ide kaptunk egy kis SOS gombot, hogyha balesetezünk, akkor csak nyomjuk meg és azonnal értesíti a hatóságokat.
Én azt mondom, hogy nagyon ügyesen megcsinálták, jól figyeltek, jó a beltérnek a mérete, nagyon sok a lábtér, nagyon sok a fejtér, váltér, de ezt mondjuk egy Loganre sem mondhattuk el, hogy nem férünk benne, úgyhogy ebből a szempontból maradtak a régi jól bevált receptnél. Bőven van tárolórekeszünk is az ajtókban, van tárolórekeszünk ugye itt középen, van a kesztyűtartóban, és ott az óriási csomagtartó, ami verhetetlen szinte a maga kategóriájában. Nem azt mondom, hogy ez az autó jobb, mint egy Passat, vagy jobb, mint egy új Golf, de azt mondom, hogy mikor az árcímkére nézünk rá, és megnézzük, hogy mennyi minden van benne, akkor simán el lehet gondolkodni rajta, hogy egy Golf árából mondjuk veszünk 2 darab ilyen Daciát, ami biztos, hogy tovább fog tartani, mint az az egy Golf. Vezetési élményre, mint láthatjátok a vágóképeken is, egy jól vezethető, komfortos autóról van szó. Igazából ugye hóba nem tudtuk megmondani azt, hogy milyen a kormánynak a visszajelzése, de nagyon jó vezetni. A zajszigetelés sokat fejlődött, viszont még mindig nem tökéletes. Érezzük azt, hogy azért ez csak egy Dacia. A motornak, a 3 hengeres motornak azért a hangja elég rendesen beszűrődik a beltérbe, de mit szoktam erre mondani? Jó fel kell húzni a zenét, és nem kell törődni vele. Ennyi. Elől tényleg nagyon jól elférünk, de nézzük meg hátul is. Itt van nálam a kis kézikönyve az autónak, ebben minden egyes leírást meg tudtok találni. Ha feljöztök hozzánk az Autogroup Simó Dacia és Renault képviselethez a szalonban, a kollégák adnak nektek egy ilyet, amiben minden leírás megvan, de ugyanúgy a Dacia weboldalán is minden elérhető. Hátul is nagyon kényelmes az autó, elő rám volt beállítva az ülés, és mint látjátok, brutális lábterem van, nagyon jó fejterem van, válterem van, és azt merem megkockáztatni, hogy ez 5 személynek is tökéletes lesz. Itt alul is nagyon kicsi az a rész, ahol a lábunkat fel kell tennünk. Minden esetre középre mindig gyereket ültessünk, vagy kisebb növésű felnőttet. Én egy 80 magas vagyok, 84 kg, és simán kényelmesen elférek benne. Fejtámláink ugye állíthatóak, megvannak itt hátul is, ide kaptunk középre egy kis szivargyújtós töltőt is, úgyhogy hátul is tudjuk tölteni a cuccainkat, és ha leveszem a fóliát erről az autóról, bár a vágóképen a szalomba már le van véve a fólia, csak akarom, hogy élőben is lássátok, ha bár nem tépem le. Itt van egy kis tárcánk, amit tudunk használni akár laptop tartónak, kajálni, bármi ilyesmi, úgyhogy a gyerekeket simán hátul útközben meg lehet etetni. Majrévasunk van, egy világos tetőkárpitünk, aminek köszönhetően sokkal nagyobbnak tűnik az autó, jó kilátásunk van belőle. Itt hátul is elektromos ablakokat kaptunk, ugye, nincs túl extrázva, az Isofix gyárilag ide be is van szerelve, úgyhogy a gyerekülést könnyedén be tudjuk tenni, és jó nagy szögben nyílik az ajtó, mint már elmondtam, úgyhogy ebből a szempontból könnyű a kiszállás-beszállás, az átlagfogyasztás olyan 5,5 liter, ami szerintem nagyon-nagyon korrekt egy ilyen autóhoz, mert azért mégis az egy családi autónak mondható. Az ülésanyagok ugyanolyan jó minőségűek, és itt is, mint látjátok, van egy kis combtámasz rész, úgyhogy bőven elégedettek lehetünk. Van egy kalaptartónk is, ami jó kemény anyagból van, úgyhogy oda tudunk tenni ezt-azt, kabátot, bármit a sofőr örömére, aki ugye így nem fog kilátni hátrafele, de megoldható. Ez az autó nagyon-nagyon jó választás lehet egy család számára, aki új autót szeretne, azt szeretné, hogy évekig ne legyen vele gondja, és nem akar rá milliárdokat költeni. Tényleg egy jó 10-11 ezer euróból egy nagyon jó felszerelt Logant tudsz venni, ami megéri, érdemes feljönni, megnézni, beleülni, megtapintani, hogy tényleg nem azt mondom, hogy ezekről a kopogós műanyagokat nem lehetett volna változtatni, de az ember, ha logikusan és észszerűen belegondol, kit érdekel? Őszintén. Köszönöm a támogatást az Autogroup Simó Dacia és Renault képviseletnek, a Renault Selection márka független használt autóhálózatnak, a Coral üzleteknek, az Onyx üzleteknek, a Figaro Company gyertyakészítőműhelynek. Külön köszönet jár a Car Guys Paradise-nak, ahol a motorokról történő felvilágosítást szoktam kapni, vagy megnézni minden egyes teszt előtt. Ezt nektek is nagyon ajánlom, ott megtaláljátok saját autóitoknak motorjait, különböző gyenge pontjait, mire érdemes odafigyelni, ezt mindenkinek tanácsolom. A legnagyobb köszönet, mint mindig, nektek jár. Köszönöm szépen, hogy támogattok, köszönöm szépen, hogy velem vagytok hétről hétre. A legutóbbi Fabia teszt is ugyancsak ilyen havas körülmények között készült, az is egy nagyon jó városi autó, azt is meg tudjátok nézni itt a jobb felső sarokba kattintva, vagy a videó végén a parancsikonok között is megtaláljátok, de a csatornát végignézve találtok 5.3-as Chevrolet Suburban-től kezdve a 300 lovas Megane RS-ig bármit.
Igyekszek hétről hétre újabb tesztekkel jönni. A jövő héten valószínűleg egy 1978-as Ladát fogok tesztelni, vagy egy Audi Q3-at, egy Quattrót, valamelyik a kettő közül, mind a kettő nagyon izgalmasnak tűnik számomra. Úgyhogy várlak titeket a jövő héten is, vigyázzatok magatokra, remélem nagyon jó téli gumitok van, és ha az Isten veletek van, akkor még normál kézifék van a kocsitokban, úgyhogy tudtok egy kicsit csúszkálni, de csak óvatosan és olyan utakon, ahol más nem jár. Köszi szépen még egyszer, hogy velem voltatok, jövő héten találkozunk, sziasztok!